Epstein akták. 3,5 millió fájl, amit 2025-ben végre feloldottak. Aztán mi történt? Rá egy hónapra jött a fekete filctól. A kiadott anyagok egy részét egyszerűen kisatírozták. Most pedig, itt 2026 márciusában, köddé vált 46 000 fájl. Csak úgy. És a legnyugtalanítóbb rész csak most jön. Ez a 3,5 milliós csomag csak egy válogatott színház, amiből módszeresen kigyomláltak mindent, ami igazán kényelmetlen vagy kompromitáló. Vajon valaki ma is ott ül a teljes vágatlan fájlok felett? Az interneten ömlik a Conteo. Van, ami totál abszurd, és van, ami ijesztően hitelesnek tűnik. A legdurvább az egészben az az érzés, amikor az ember fejében hirtelen összeáll a kép, amikor a mozaik darabkák a helyükre kerülnek. De hol van a határ? Hol kezdődik a Conteo, és hol kezdődik a kőkemény igazság? A tények azt mutatják, hogy a rendőrség már 2005-ben a kezében tartotta az Epstein ügy összes döntő bizonyítékát. Ez 20 évvel előzi meg a 2024-es és a 2025-ös nagy port kavart dokumentumfeltárásokat. A Palm Beach-i rendőrség ekkor indította el a vizsgálatot, miután egy szülő bejelentette. Epstein bántalmazta a 14 éves lányát. A nyomozók rövid időn belül további 36 kiskorú áldozatot azonosítottak, akik hasonló bűncselekményekről számoltak be. A lefoglalt anyagok között szerepeltek fiatal nők fotói, precízen vezetett jegyzetfüzetek időpontokkal és nevekkel, BDSM témájú könyvek, valamint egy kislány iskolai átirata is. 2006 májusában a nyomozók lezárták az aktát, amely sötét képet festett a milliárdos életmódjáról. 4 rendbeli visszaéléssel vádolták meg, amelyeket védtelen fiatalok sérelmére követett el, rávilágítva arra, hogy a törvények felett állónak hitte magát. Az ügy 2006. júliusában került át az FBI hatáskörébe. A szövetségi nyomozók tovább bővítették a bizonyítékok körét. Megszerezték a repülési naplókat és rögzítették az áldozatok vallomásait. Ekkorra a hatóságok számára már világossá vált. Ez egy összetett hálózat. Azonban a 2008-as vádalkú következtében ezek a fájlok nem kerültek a nyilvánosság elé. A bizonyítékokat évtizedekre elzárták, megakadályozva, hogy a teljes kép időben napvilágot lásson. Ez a törvény kötelezte az igazságügyi minisztériumot, hogy hozzon nyilvánosságra minden releváns, nem titkosított dokumentumot, videókat és képeket. A folyamat több szakaszban zajlott, de a transzparencia ígérete hamar falakba ütközött. 2025. február 27-én Pamela Bondi igazságügyi miniszter irányításával megkezdődött az első fázis. Néhány száz oldalnyi repülési napló és bizonyítéklista került ki. 2025. szeptember 2-án a Képviselőház felügyeleti bizottsága már egy komolyabb, több mint 33 000 oldalas anyagot tett közzé. 2025. december 19-én a törvény aláírása utáni első határidőnél megérkezett az első nagyobb hullám. Több százezer oldalnyi dokumentum, fotó és videó híres emberekről, köztük Clintonról és Trumpról. De az anyagot rengeteg kisatírozás és kritika kísérte. 2026. január 30-án következett be az, amit a minisztérium a legsötétebb utolsó kiadásnak nevezett. Több mint 3 millió oldalnyi dokumentumot,
180 000 képet és 2000 videót tettek elérhetővé a kormányzati honlapon. Ezzel a hivatalos adatok szerint a közzétett mennyiség elérte a közel 3,5 millió oldalt. Bár a minisztérium állítása szerint ezzel teljesítették a törvényi kötelezettséget, a szakértői források már ekkor jelezték. Az eredeti iratanyag akár 6 millió oldalt is elérhette volna. Bár a fájlok nyilvánosak, a tartalmuk jelentős részét az áldozatok védelmére hivatkozva szerkesztették. Ami pedig a legfontosabb, az anyag ebben a formájában sem tartalmazott egyértelmű, tételes klienslistát, aminek a létezéséről évek óta szóltak a hírek. A fájlok kiadása mögött kőkemény politikai sárvívás zajlott. Donald Trump 2025. november 19-én írta alá az Epstein-törvényt, de a mainstream média és a belső jelentések szerint ez nem önkéntes döntés volt. Hónapokig demokrata hoaxnak nevezte az ügyet, és akadályozta a törvényt, amíg a kongresszus egy ritka kényszerítő mechanizmussal sarokba nem szorította. A ház 427 egyarányú szavazása után az aláírás már csak a politikai túlélésről és a megalázó vétó elkerüléséről szólt. Még az áldozatok ügyvédei is politikai kényszert láttak a háttérben. Szerintük Trump csapata már májusban tudta, hogy a neve túl sokszor bukkan fel a repülési naplókban és a vallomásokban. Ezért próbálta eltolni a kiadást, amíg csak lehetett. Amikor végül aláírta, már demokratákra és Clintonra mutogatott, saját eredményének beállítva a transzparenciát. A nagy csúszás azonban csak ekkor kezdődött. A törvényi határidő 2025. december 19-e volt, de a valódi adatmennyiség csak 2026. január 30-án jött ki. A hivatalos magyarázat szerint technikai okok és a duplikációk lassították a folyamatot, de a kritikusok szerint ez szándékos időhúzás volt. A 6 millió oldal helyett csak 3,5 millió jelent meg. A hiányzó 50% pedig azonnal megágyazott a legdurvább konteóknak. Ha lehámozzuk a bonyolult kifejezéseket, a Project Purity nem más, mint az elit életbiztosítása. Egy olyan titkos program, aminek egyetlen célja volt: a halhatatlanság megvásárlása és a totális kontroll. A genetikai raktár, ahol nem könyveket, hanem emberi DNS-eket tárolnak. A fájlok szerint Epstein és köre hatalmas összegeket ölt olyan laborokba, ahol a legtisztább genetikai kódokat gyűjtötték. Mintákat vettek a szigeten megfordult fiataloktól és a világ legbefolyásosabb embereitől is. Megtalálni azt a biológiai kapcsolót, amivel kikapcsolható az öregedés. Ez egyfajta genetikai nagy takarítás. Innen a Purity név, amivel az elit tagjai lecserélhetik a megöregedett sejteiket friss, kísérleti úton előállított szövetekre. ...2026. március 4-én különös dolog történt a Harvard Egyetem adatbázisában. Egy olyan donor papírjait módosították utólag, aki már rég halott volt. Miért nyúlnának hozzá egy régi nyilatkozathoz most, évekkel később? Az elemzők szerint ez a végső bizonyíték arra, hogy a kísérletek túllépték a törvényes kereteket. És most, hogy a fájlok nyilvánosak lettek, pánikszerűen próbálják eltüntetni a nyomokat. A projekt leír egy 5 lépcsős útvonalat, ami ma már nem tűnik sci-finek. Először lemásolja az agyad minden emlékét és gondolatát. Ebből készítenik egy digitális másolatot, majd ezt a másolatot beültetik egy mesterségesen növesztett testbe vagy egy számítógépes rendszerbe. Pontosan úgy, ahogy az egyik Black Mirror részben is látható volt. Így az emberi tudat akkor is megmarad, ha a hús és vértest már rég elporlatt. A fájlok alapján Epstein ezt a technológiát nem jövőnek szánta, hanem a jelenlegi elitnek.
A legijesztőbb rész az úgynevezett LCL terv. Ez arról szól, hogy az egyéniséget fel kell számolni. Szerintük az emberi öntudat csak egy gát, amit le kell rombolni, hogy mindenki más egy közös, irányítható digitális hálózatba olvadjon be. Olyan ez, mint egy óriási közös agy, ahol nincs többé titkod, nincs többé saját gondolatod. Csak az, amit a hálózat tulajdonosai beléd táplálnak. Bár a hivatalos iratok szerint nincs közvetlen bizonyíték arra, hogy Diana valaha is járt volna Epstein szigetén, a 2025-ös helyszíni szemle és az aktákban talált bizarr részletek a legdurvább elméleteket hívták életre. A gardrób trófea és az újságkivágás. Az egyik legnyugtalanítóbb tény, ami az aktákból kiderült, hogy Epstein gardróbjában talált tárgy, egy bekeretezett újságcikk kivágása volt. A Times 1994-es száma. A konteósok szerint ez nem egy egyszerű rajongás. Szerintük Epstein trófeaként őrizte ezt a fotót, vagy bizonyítékként arra, hogy a hercegné már akkor a hálózat megfigyelése alatt állt. A likvidálási teória. Az interneten, különösen az X-en terjedő legnépszerűbb 2026-os teória szerint a most feloldott akták valójában azt sugallják, hogy Dianát 1997-ben nem véletlen baleset érte. Az elmélet szerint a háttérhatalom és bizonyos hírszerző szervek álltak a párizsi alagútban történtek mögött. Mert a hercegné túl sokat tudott az elit hálózatáról és a brit királyi család, különösen András herceg érintettségéről. A hódítási verseny. Ghislaine Maxwell 2025-ös vallomásaira alapozva sokan úgy vélik, a 90-es években Epstein és Donald Trump valóságos versenyfutást rendezett azért, hogy ki tud közelebb férkőzni a hercegnéhez. A Conteo szerint az 1994-es Serpentine Party egyfajta csapda volt, ahol Epstein megpróbálta behálózni Dianát, hogy későbbi kompromitáló helyzetbe hozhassa. A néma tanú. Ez a nézet azt állítja, hogy Diana titkos informátor volt, aki bizonyítékokat gyűjtött a hollywoodi és a politikai elit viselt dolgairól. A szigeten talált újságkivágásokat és a 280 nevet tartalmazó 2026-os listát, amin Diana is szerepelt. Sokan úgy értelmezik, hogy a hercegné halála az egyetlen módja volt annak, hogy a hálózat titokban maradjon még 30 évig. Diverziós elmélet. Van egy olyan nézet is, miszerint Diana nevének és a gardróbban talált fotójának bedobása a 2026-os hírekbe csupán figyelemelterelés. Ez szerint a hatóságok szándékosan irányítják a közvéleményt egy halott ikon felé, hogy ne a ma is élő elkövetőket vagy a márciusban köddé vált 46 000 fájt keressék. Jeffrey Epstein 2019-es halála az ügy legikonikusabb pontja. A 2025-ös és 26-os fájlkiadások azonban olyan részleteket és technikai hibákat hoztak felszínre, amik miatt ma 2026 márciusában többen hisznek a megrendezett halálban, mint valaha. Az egyik legkülönösebb irat, ami előkerült, az igazságügyi minisztérium egyik belső tervezete. A hivatalos sajtóközleményben a haláldátumaként augusztus 9-e szerepelt, miközben Epstein csak augusztus 10-én halt meg a cellájában. A konteósok szerint ez nem elírás, hanem bizonyíték. Arra, hogy a halálesetet előre megtervezték és dokumentálták. A legnépszerűbb 2026-os elmélet szerint Epstein valójában él. Az elemzők rámutatnak a kiszivárgott boncolási fotókra. Az orrnyerek formája és a fülcímpa tapadása és a testalkat szerintük nem egyezik az élő Epsteinével. A teória szerint a holttestet kicserélték,
őt magát pedig kimenekítették Izraelbe, ahol védett kikötőben él, és azóta is zsarolja a világ vezetőit. ...2025-ben felrobbantotta az internetet egy aktív Fortnite fiók. Ez a név kísértetiesen hasonlít Epstein régi YouTube azonosítójára. Amikor a fájlokat 2026. januárjában elkezdték nyilvánossá tenni, a fiókot azonnal privátra állították. Bár a fejlesztők tagadták az összefüggést, milliók hiszik, hogy Epstein valahol egy luxus bunkerben ücsörögve videójátékozik. A halál éjszakáján a biztonsági kamerák meghibásodtak, a merev lemezek adatai pedig törlődtek. A CBS elemzései szerint a naplók mégis arra utalnak, hogy valaki belépett a cellába az éjszaka folyamán. A Conteo szerint nem öngyilkosság történt, hanem egy profi likvidálás, amiben a CIA, a Mossad és a legmagasabb politikai körök is benne voltak, hogy elnémítsák a legfőbb tanút. A Conteo alapja az az állítás, miszerint Roger Clinton éppen abban az időszakban tűnt el a nyilvánosság elől, vagy halt meg titokban, amikor Epstein öngyilkosságát bejelentették. Bár a hivatalos hírek szerint Roger Clinton él, a Conteósok szerint a 2025-ös és 26-os felvételeken látható Roger már csak egy hasonmás. Az elmélet hívei egymás mellé teszik Epstein és Roger Clinton fotóit, kiemelve a hasonló testalkatot és arcberendezést. Szerintük a Clinton család és a háttérhatalom azért áldozta fel Rogert, hogy Epstein helyére tegyék a cellában, miközben az igazi Epstein kimenekítették. A teória szerint Bill Clinton ezzel a cserével vásárolta meg saját biztonságát, és töröltette a nevét az Epstein listáról. Ez szerint Roger Clinton teste fekszik a sírban, Epstein pedig valahol külföldön él egy új identitással. A Conteósok szerint az igazságügyi minisztérium 2026-os aktáiban talált adminisztrációs hibák, és már az említett dátumeltolódások valójában ennek a bonyolult cserének a nyomai, amit a kapkodás miatt nem tudtak tökéletesen elfedni. Jeffrey Epstein egykori bizalmasa, Ghislaine Maxwell 20 évre vonult börtönbe. De a 2026-os márciusi állapotok szerint sokan úgy vélik, az a nő, aki ma a cellában ül, nem azonos azzal, akit elítéltek. 2026. februárjában az igazságügyi minisztérium közzétette egy friss videófelvételt Maxwell egyik börtönbéli vallomástételéről. Az interneten azonnal elszabadultak az indulatok. Egymás melletti képeken elemezték az arcát, az orrnyergét és az állkapcsát. Több mesterséges intelligenciával végzett elemzés is azt állította, hogy 95%-os valószínűséggel nem az eredeti Maxwell látható a felvételeken. A Conteo szerint Maxwell titokban kicserélték egy hasonmásra. Ő maga pedig egy védett helyszínen élt tovább a vallomásaiért cserébe. A gyanú csak fokozta, hogy 2025. augusztusában Maxwellt váratlanul átszállították egy floridai börtönből egy texasi alacsonyabb biztonsági fokozatú intézménybe. Ez közvetlenül azután történt, hogy 2 napon keresztül titokban tárgyalt az igazságügyi minisztérium képviselőivel. A teória szerint ekkor történt meg a csere, vagy ekkor kapott olyan alkut, aminek keretében egy dublőr vette át a helyét a rácsok mögött. A legvadabb elméletek összeütik Maxwell sorsát egy korábban említett genetikai projekttel. Ez szerint Maxwell nem csak információkat adott át, hanem a Project Purity egyik kulcsfigurajaként őrizte az elit genetikai kódjait is. A Conteo szerint ezt az adatbázis használta fel a zsarolásra, hogy elérje, hogy egy hasonmást küldjenek a helyére a börtönbe.
amíg ő digitális vagy plastikai védelem alatt tűnik el a világ szem elől. A 2026-os videókon Maxwell feltűnően sokat hallgat, és minden kényes kérdésre az 5. alkotmánymódosításra hivatkozva tagadja meg a választ. A nézők szerint a viselkedése és a testbeszéde teljesen idegen a korábbi, magabiztos Maxwellétől. Sokak számára ez a végső bizonyíték, hogy egy betanított színészt látunk a képernyőn. ...2026 márciusára az Epstein-botrány és a nemzetközi politika már elválaszthatatlan. Miközben Teherán felett rakéták robbannak, a közösségi médiában egyetlen kérdés vízhangzik. Vajon az Epstein-akták miatt robbant ki a háború? Bár Trump neve több mint 1000-szer szerepel az aktákban, a legütősebb anyagot eleinte visszatartották. Csak 2026. március 5-én egy komolyabb médiabotrány után hoztak nyilvánosságra egy 37 oldalas FBI jelentést. Ebben egy nő azt állítja, hogy Trump Epstein társaságában bántalmazott egy 13 éves lányt. Epstein az incidenst fotókkal dokumentálta, hogy zsarolhassa az elnököt. Bár a vád nem igazolt, az időzítése több, mint gyanús. A fájlok mélyén egy 2020-as FBI memó szerint Epstein nem csupán egy milliárdos volt, hanem egy kiképzett izraeli ügynök is. A dokumentumok említik Ehud Barak korábbi izraeli miniszterelnökkel való titkos geopolitikai egyeztetéseit. Egyes források szerint Epstein már a 80-as években részt vett illegális fegyverszállításokban Izrael és Irán között. A közösségi médiát elárasztó elméletek szerint a háború menete egyértelmű zsarolási folyamatot tükröz. Izrael bedobja az akták egy részét, de Trump még ellenáll az iráni elleni támadásnak. Megjelennek a súlyosabb vádak, mint a 13 éves lány ügye. Trump hirtelen feladja a háború ellenes kampány ígéreteit, és az USA megtámadja Iránt. Sokan úgy vélik, hogy Trumpot kompromitáló fotókkal kényszerítették bele a konfliktusba, ami izraeli stratégia érdeke volt. Thomas Massie képviselő szavai visszhangzanak a médiában. Egy ország bombázása nem tünteti el a fájlokat. Az elemzők szerint a háború tökéletes diverzió. Amint eldördültek az első lövések, a média fókusza a hálózatról és a lemondásokról azonnal a háborús tudósításokra váltott. Jeffrey Sachs közgazdász szerint is gyanús az érdekek mentén zajló eseménysor. Lehet zsarolás vagy korrupció, de ez nem Amerika érdeke. Izrael vezetői köztük Netanyahu és az ex-Mossad igazgatók szerint az egész elmélet alaptalan és hamis. Szerintük Epstein soha nem dolgozott nekik. A háború kizárólag Irán nukleáris fenyegetése és a rakétatámadásai miatt indult el. Trump csapata is hoaxnak nevezte a zsarolási vádakat, és geopolitikai kényszerrel indokolja a katonai fellépést. A 2026-os iratokban állítólag találtak egy olyan feljegyzést, amik Epstein furcsa tudományos érdeklődéseit taglalják. A szigeten lévő kék csíkos épület nem templom volt, hanem egy időjárás irányító központ. A fájlokban talált szuperlézer és az időjárás manipuláció kifejezéseket, amik valószínűleg csak Epstein által olvasott tudományos hírek voltak, a konteusok úgy értelmezik, hogy az elit képes asszályokat vagy viharokat okozni politikai ellenfelek országai felett. Ez kötik össze a Moloch és a Bál rituálikkal.
állítva, hogy a technológia és az ősi démoni imádat a szigeten kéz a kézben járt. A hivatalos iratokban a pizza szó több mint 911 alkalommal fordult elő, míg a hatóságok szerint ez egyszerű étkezést, a szigeten vagy a birtokon zajló eseményeken, a konteusok szerint a pizza a lányokat jelöli. Elmélet szerint a pizzaparti kifejezés valójában egy olyan zárt körű eseményeket takart, ahol kiskorú lányokat bántalmaztak. Ez a kifejezés 2026 márciusában közzétett korábban titkosított e-mailekben bukkant fel, és sokkal felkavaróbb, mint a pizzás elméletek. Az internetes elemzők egy olyan levelezésre hivatkoznak, amelyben egy ismeretlen feladó a sajtkrém és a kisbabák íze vagy szaga között vont párhuzamot. Míg a pizza a szolgáltatásra utaló általános kód volt, a sajtkrém a konteusok szerint kifejezetten a legfiatalabb áldozatokra, vagy egyesek szerint az adrenokon begyűjtésével kapcsolatos rituálékra vonatkozott. A 2026-os Deep Dive videók szerint újabb kódok is megjelentek az aktákban. A szárított marhahús a gyanú szerint olyan DNS mintákat vagy biológiai anyagokat jelölt, amit fagyasztva szállítottak. A Dubai csokoládé pedig egy legújabb 2026-os szleng a hálózatban zajló luxus tranzakciókra. 2026-os diskurzus alapja, hogy több tucatnyi olyan oldalt is nyilvánosságra hoztak, amelyekben az FBI ügynökei maguk is gyanúsnak találták ezeket a szóhasználatokat. Bár a hivatalos álláspont szerint ezek csak hétköznapi ételrendelések, a konteusok szerint gyakoriságuk és bizarr szövegkörnyezetük kizárja a véletlen. A fájlokban sűrűn előforduló ételekkel kapcsolatos kifejezések mögött sokan egy sötét gasztronómiát sejtenek. Itt nem egyszerűen tiltott alapanyagokról van szó, hanem arról a teóriáról, miszerint az elit bizonyos csoportjai hitük szerint életerőt nyerhetnek más biológiai szervezetek rituális úton történő elfogyasztásával. A kódnyelvben emlegetett sajtkrém vagy szárított készítmények mögött a radikális kutatók biológiai minták és szövetek rituális hasznosítását látják. A szigeten álló kék-fehér épület kapcsán a 2026-os akták olyan energia átadási ceremóniákat említenek, amelyek során vulneáris donorok segítségével próbálták elérni a fizikai megújulást. A konteók szerint ezek a ceremóniák nem álltak meg a szimbolikánál. A teória szerint végső áldozati felajánlások történtek, ahol az élet eszencia kinyerése volt a fő cél az örök fiatalság reményében. A 2026-os Epstein-akták nyilvánosságra hozatala után az orosz vezetés és a hozzájuk köthető médiafelületek egy sajátos értelmezést adtak az eseményeknek. Ez a szál a globális elit morális összeomlásáról szólt. Egy 2024-es interjúban, amely 2026. februárjában az akták hatására újra vírussá vált, az elnök úgy fogalmazott: a nyugati elit évszázadokon át emberi erőforrásokkal töltötte meg a hasát, és pénzzel a zsebeit. 2026-os kontextusban ez sokan nem gazdasági metaforaként, hanem egy korábban említett sötét gasztronómia és a biológiai fiatalító eljárások közvetlen kritikájaként értelmezik. Az üzenet szerint a vámpírbál, vagyis az életerő elszívás korszaka véget ért. Az az elmélet is, miszerint a szomszédos országban zajló katonai műveletek egyik titkos célja valójában a védtelen fiatalok kimenekítése volt. A teória szerint olyan globális hálózatok működtek a térségben,
amelynek az Epstein-szigethez hasonlóan forrásanyagként tekintettek a kiskorúakra. Az orosz külügyi szóvivő 2026. februárjában kijelentette, hogy az Epstein akták csak a jéghegy csúcsát jelentik. Szerintük a dokumentumok bizonyítják, hogy a nyugati döntéshozók zsarolhatóvá váltak a saját döntéseik és sötét hobbiaik miatt. És a keleti blokk az egyetlen, amely megvédi a hagyományos értékeket és a fiatal generációk integritását. A fájlok szerint Epstein megszállottan kereste a kapcsolatot az orosz elnökhöz közeli körökkel. Célja az volt, hogy közvetítőként tüntesse fel magát az USA és az Oroszország között. Azonban az akták egyértelműen mutatják, az orosz diplomácia és a titkosszolgálat gyanúsnak tartották Epsteint, és minden közeledését elutasították. Bár a keresőprogramok több mint 1000-szer dobják ki az elnök nevét az iratokban, a valóság itt más. Ezek nem közös fotók vagy titkos megbeszélések leíratai, hanem Epstein saját kutatásai. Epstein ugyanis geopolitikai elemzőnek is kiadta magát, és halomszámra gyűjtötte az orosz elnökről szóló újságcikkeket és jelentéseket, hogy így kápráztassa el amerikai ügyfeleit. Számára az orosz szál csak egy marketingeszköz volt, ami sosem vált valóra. A kettcsináló szakasz. Az elméletek szerint januárban egyfajta figyelmeztetésként dobták ki az akták első, kevésbé súlyos részét. Ebben a nevek már szerepeltek, de a legsúlyosabb vádakat még visszatartották. A konteósok szerint ez egy üzenet volt Donald Trump felé. Ha nem lép katonailag Irán ellen, ami bizonyos körök stratégiai érdeke volt, akkor jön a folytatás. A büntetés. Február közepéig Trump látványosan kampányolt a háború ellen, felesleges vérontásnak nevezte azt. Ekkor a teória szerint a háttérhatalom szintet lépett. Hirtelen kiszivárogtak azok a bizonyos 37 oldalas fájlok, amikben kiskorúakkal kapcsolatos legsúlyosabb, közvetlen vádak is szerepeltek. A fordulat, február 28. Sokan rámutatnak a dátumokra. Alig néhány nappal a legkompromitálóbb fájlok, a 13 éves lány esete, az explicit fotók emlegetése, Trump retorikája 180 fokos fordulatot vett. Február 28-án az USA csatlakozott az izraeli légicsapásokhoz. A Conteo szerint Trumpot terhelő bizonyítékok erejével kényszerítették bele a háborúba, hogy megmentse a saját hírnevét és az elnöki esélyeit. A válság mint katalizátor. Ha felütjük a történelemkönyveket, a minta kristálytiszta. A nagy gazdasági összeomlások és a társadalmi bizonytalanság és a háborúk után a tömegek szinte minden esetben a jobb oldal felé fordultak. Az emberek ilyenkor nem a szabadságjogokat, hanem a rendet, erős vezetést és a nemzeti védelmet akartak. A forgatókönyv egyszerű. Ha az elit azt akarja, hogy a világ jobbra tolódjon, akkor először válságot és háborút kell generálnia. Az elit számára a jobboldali berendezkedés ideálisabb a hatalom gyakorlására. Egy nemzeti alapú, szigorúbb államban sokkal könnyebb a titkosítás és a nemzetbiztonság nevébe elfedni a kényes ügyeket. Ha a felemelkedő erős embernek a neve ott van az Epstein listákon, akkor az elitnek tökéletes bábjai vannak. Egy rendpárti vezetőt, aki a moralitásról beszél, sokkal hatékonyabban lehet zsarolni a múltjával, mint egy liberális politikust. Zárásként egy fontos dolgot szeretnék megosztani veletek. Ahogy láttátok, 2026 márciusa olyan kérdéseket hozott a felszínre, amikre nincsenek egyértelmű válaszok. Nagyon nehéz ma megmondani, hogy pontosan hol végződik a dokumentált valóság, és hol kezdődik a Conteo. Szerintem van egy dolog, amit soha nem szabad elkövetnünk. Azt hinni, hogy mi vagyunk az egyetemes tudás birtokában. Ezért készítettem ezt a videót. Nem azért, hogy elméleteket gyártsak, hiszen ezeket a teóriákat nem én találom ki, hanem a világpolitikai események és a kiszivárgott akták szülik őket. Én csak felvázolom nektek a különböző nézőpontokat. Van, amit én magam is elhiszek ezekből, és van, amit erős fenntartással kezelek.
De fontosnak tartom elmondani, mert sokan azzal vádolnak kommentekben, hogy konteózom, vagy én találom ki ezeket a dolgokat. Én csak a pontokat kötöm össze, amiket elénk raktak. A végső kép összerakása azonban a ti dolgotok. Maradjatok kritikusak, kérdezzetek, és ne feledjétek. Az igazság sokszor ott van, valahol a két véglet között.